Most hát üdvözlök mindenkit, azért gyűltük ma itt össze, eme csodálatos délután 2 óra előtt pár perccel elindított streamen, hogy befejezzük a múltkor megkezdett Ayato Story Questet, viszont utána nem a Kánzba fogok menni, vagy mit tudom én, hogy kell mondani, tehát nem oda megyünk, hanem meglesem ezt az eventet, amihez először ki kell vinnem a... Most hát üdvözlök mindenkit, elfelejtettem. Hát először befejezzük Ayato küldét, és utána kezdjük el az eventet, amihez azt kell, hogy befejezzem az előbb említett Story Questet. Na de inkább nem is húzom az időt, vagyis először megnézem itt a hangot, hogy milyen. Utána nem a Kánzba fogok menni, vagy Oké, ez szerintem jó lesz. Nekem meg mondjuk jelenetet is kéne váltanom, ugyebár. Azt most meg is tettem. Tehát itt állunk Monstát majd a kellős közepén Düdükmesterrel, egészen addig, amíg... Melyik is volt? Ez az Ayatós, ez meg a Mikós. Szóval, hogyha ez az... Hát is más választásunk, irány Inozuma, és most mondom, hogy a párbeszédek alatt, mármint azok alatt a párbeszédek alatt, hogy tényleg beszélnek hanggal egymáshoz, azokhoz nem fogok hozzászólni, mint múltkor. De várj, még egy dolog, mielőtt elkezdem. Összegyűlt 10 visem megint, úgyhogy egy 10-est ellövünk Ayatóra, hát ha kiesik. Hát ha igen, akkor itt Bury the Light lesz. Na nézzük, hogy lesz egy narancssárga. Hát az nincs. Black Diesel, 2, 3, 4... Ó, egy új, ja várj, ez azt hiszem ma megvan ez a Lion's Roar. Még egy Black... Jaj, nem a karakter, kit kaptam, vagy mit kaptam? Jaj, nem, már csak fegyver jött. Én azt hittem karakter is jött. Jaj, hát Ayato, hát... Istenem, hát sose lesz az meg. Na várjunk, hát kaptam itt keményen itt 1500-at. És raideltünk 24-re, itt beclaimáljuk a dolgaimat. Meg is nézem, melyik az a Lion's Roar, nekem nem ez kell. Hol van, itt van. Aha, tehát megnövel damage, mi van, increase damage. Aha, tehát megnövel damage-et, tehát az a kad rajtam van, akkor több damage-et fogok kiosztani azokra az ellenfelekre, akik pyro vagy elektro által vannak affektálva. De kezdjük is el. Vagyis nem kezdjük el, hanem folytassuk, mert csodás esküvői enyhén Rómeó és Júlia beütésű sztori küldénket. Mit kezdődik a lépcső alján? Jaj, nem, már most megint úgy kell követni. Jaj, Follow Hideo. Aha, mi ez a Kojima easter egg? Na, látsz engem, hülye gyerek, nem? Itt most át kell váltani Snake módra. Én fölmászok a tetőre, aztán... Mi legyen? Van befejezett a pofázás, ilyet. Hallom mi, I am Snake. Vagy I am Goblin, ilyen ezeket még a PUBG-ben mondta. Jaj, hova mész? Várjál meg, jövök utánad. Megvársz engem, te innen el nem mész. Hüpp. Snake mód. Hova bújjak itt el, azt nem tudom. Meg ide leugrok inkább. The Tenryo Commission has sent a load of people to Rito. I guess it must have something to do with the wedding. I think there must have been about 100 people so far. That doesn't sound good. What could be going on? I hope it's just Sir Kujo Kamaji being overcautious. Felállsz, végre megyünk? Most ilyen Solid Snake módba itt nyomni fogom ezzelre, nem tudom hova bújjak itt most. Ha bebújok a bokorba, nem vesz észre, vagy valami? Ha bebújok ide a tető alá, persze, hát akkor ne engedjél be. Ilyen. Megint fut ez a szar.
Isten, most egyet valamiért akartuk, olyan Obsessed Kanjo Commission Informant. Ja, de most nem én rontottam el, hanem hát... Istenem, most akkor mi történt? Hogy én hirtelen eltűnt az emberünk, vagy mi van ezzel? Én Istenem, elrontottam. Istenem, gondoltam, hogy el fogom rontani ezekbe a... Hogy látod meg, amikor a ház mögött vagyok? Áruld már el. Na jó, hát ez most hogy? Jó, maradjál meg húsba. Jó, most megpróbálom, hát... Ebben esküszöm, nem vagyok jó az ilyen lopakodósokban. Fél perc után tuti biztos észrevesznek ezek a retardáltak. Na várjunk, most hol rontottam el? Ja, de várj, előbb ott, mint a, nem az előbb fél perc, hanem előtte ott rontottam, mert nem mentem túl közel hozzá. Ha túl távol került tőlem, akkor elbasztam keményen. Ez mi csinálni? Ó, Igris bukfence. Na, azt hiszem itt fog most megint futni. Hát megyünk Opa, most fut. Snake mód. Na, ide befészkelem magam. Szépen, én óvatosan, mondjuk nem vagyok egy solid snake-es, de fölmásznék a háztetőre. Vannak pofázatok már. Annyira utálom, mikor így lebukok hirtelen, és akkor kezdhetem a legelejére. Főleg, hogyha a végén van ugyanez. Na. Aztán itt sétálni fog, és utána majd kicsivel később megindul megint ő barma. Menjek a fa mögé talán. Hello, fiúk. Ugye bebújok ide a ízes szőlőd. Na, pont a cutscene előtt rontottam el. Ja nem, idáig kellett, csak jó van, haladunk. Na itt mi van? I'm a businessman passing through, and it's a little disconcerting to see this place so heavily guarded. Ah, please don't be alarmed. As I'm sure you've heard, the wedding of Sir Kujo Kamaji and Lady Hiragi Chisato will take place any day now. Sir Kujo decided to send for Lady Hiragi ahead of time, and have her live in Inazuma City during the run-up to the wedding. I see. We are here to clear the way for Lady Hiragi. Not just us either. You'll see more Tenryou Commission members as you go further along. We're all here for the same duty. Isn't this a little excessive? Sir Kujo holds Lady Hiragi in the highest regard and wants to treat her with the utmost respect from beginning to end. I understand. Sorry to disturb your work. Remélem nem kell követnem ezt a retardáltat már. A végét akarom, amikor lehet az Ayatóval menni. They say they're here to guard the road, but really they're poised to attack if Master doesn't allow Lady Hiragi to leave Rito. Wait, no. If Lady Hiragi does leave, they'll have all the more reason to strike. But we're in no state to defend against a Tenryou Commission attack. I must tell Master right away. Ojjaj, lökik az ember. That should do it. The seeds have been sown. In this atmosphere, mounting suspicion will nurture fear among the Kangjo Commission. Now, we wait patiently for it to grow and ferment. The calm before the storm is always the part that unsettles people the most. Is he really gonna own up and apologize, just like that? If you're curious to find out, you can visit the Hiragi clan in Rito in a couple of days. I have some other business to attend to, so I won't be spending any more time on this situation. In any case, we've made our move. It's only a matter of time before they give up and surrender. This is not my first time. Well then, goodbye for now. I truly hope that things will work out in Hiragi Chisato's best interests. Hova mész, hülye gyerek, el ne menjél már. Kind of abruptly. Are things
it's really gonna turn out like he predicted? Paimon too. Well, let's go to Rito again in 2 days. Ó, 2 nap múlva kell? Jaj, hát akkor... Azt mondta, hogy na azért. Wait for 2 days, Isten 2 napot várjak. Hova kell mennem, hogy azt sem utnám, csak már várjak 2 napot, hát ez gyönyörű. Addig mit csináljunk? Addig kázmoljunk. Csináljunk itt meg valamelyik másikat. Na jó, akkor addig kázmozok, amíg ez az idióta meg nem jön. Most amíg el nem telik az a tetves 2 nap. Akkor welcome to Liu again. Ide vissza kell mennünk a káznak a legaljába. Hát nem terveztem ma levenni a föld alá, de hát hogy ez kell, ez kell. De előtte kis ellenőrzés. Kázmoljunk. Csináljunk itt meg valamelyik másikat. Szerintem jó. Most tehát ott egy láda már lelki tündeszemei meg is pillantották. Ott is egy... Várja, azt már megnéztem múltkor, oda valami feladvány kell. Merre kéne akkor? Oda az túloldalán, akkor legalább megnézem, hogy az a láda mit tudott. Már lenni lemessek itt már a végén. Aha, de oda kéne valahogy lejutnom, de... Mivel nem vagyok öngyilkos hajlamú, ezért nem akarok leugrani ezekkel. Viszont itt a kázma az főleg jó, mert tele van fémmel, hello? Nem, ez is valami feladványos. Vagy valami követke... Ezt kéne vennem. Ez mi a szar? Jaj, hát... Hagyjatok meg békén, ezeket átnyomom, hát hogyha... Ezekhez mind nem raktak hangot, hogy legalább ezek beszélnek, csak így megy a szöveg, aztán sem, nem mindegy. Tehát van egy ilyen szép kavicsunk, azt hiszem ilyenből kell egy 9 valami rejtvényhez. Valamelyik nap Genshin csoportban láttam valamit, lefordították magyarra ezeket az elszórt leveleket. Abban volt, hogy kell 9 ilyen, meg 9 másfajta is. Hát mi nem harcolunk, adjál már, szétvertem még már fél tövött, hogy kell mondani? Understood. A pofázatok, hadd menjek ma fölfedezni a kazmot. Kazmodánt. Ez most valami eléggé szar poén akar lenni, amit még én sem nagyon értek, de... Jó, ti itt maradjatok, én hadd menjek ma fölfedezni, köszönöm. Lumenstone, aha, mondtam én, hogy lesz itt valami. Ilyen szép. Ups. Mik azok a repülőszarok? Mi az már? Jézus, ez valami hasonló lesz, mint a... Mi volt? Mint a Bokuszó box, vagy melyik volt? Várjunk, kaptam egy ilyen szép kavicsot, ugye megnézem. Itt van nálam ez a csodáska level 0-ás, na köpeljük csak föl. És ide jövök. Ezt Cindy nem engedi? Lumenstone, jaj, mi fel kell állokkolnom hozzá valami, ez is jó lesz. Hát a jó, ez mi? Ó, hogy ez tölt, mi ez világít? Tehát olyan sötét van itt a kázba, hogy így... Oké. Várja, van egy ötletem. Ó! De igazam volt, hogy meg kell világítanom. Akkor gyorsan átrolnak a túloldalra is. Remélem, hogy ez nem olyan lesz, mint a régi crash-ekben volt, hogy így eltűnik ez a szar. Vagyis csak egy ideig világít ez a fos. De még lehet kihasználom gyorsan eme csodás fényerőt, és összegyűjtöm ezt a kettőt. Vagyis most már csak egyet. Itt ezt a pár kiló fémet. Meg kell becsülni a legkisebbet is. Na, mondom világ... Na. Erre Dillük-mester szépen beragad. Na, mi van ezzel? De megvilágítom, hát... Ja, itt a még egy. Ó, ez itt 2 volt, jól van. Na, akkor azt a mocskos, tehát van egy fönt, 2 lent. Erre valami takonyféle megtámadott.
Tehát... Hogy is kell, arra el kéne mennem, utána leugranom a háznak a mélyére, vagy lemenni itt ez a csodás lifttel. Tehát mivel az túl sok időbe kerülne, ezért inkább szépen komótosan leugrok a rákba. Ő azt mondja, hogy te csak itt áldogáljál, majd én végzem helyettetek a munkátokat. Hát itt megletette a kavics, itt az ilyen útvilágító, vagy mi? Erre vajon? Mondjuk a ládákat inkább szét kéne verni, némi zöldség után. Hát ez mi? Charge, és most megjelent valami kék csík ott a HP-n fölött, mi ez az acsi? And for some light. Ah, nem értem, de biztos így van. Score lapis? Nem. Ez a Lumen Stone akkor, vagy mi? Nem, ez csak a Jade. Valami nagyon visi... Ja, te vagy az, hogy rohadnál le. Summon the pipe. És pont azt mondta, amit akartam, jaj, de jó vagyok. Kapsz egy madarat is tőlem, halló. Összeverjük Dülük mesterékkel a népet is. Hogy a Bennettnek a skijét, az nem nagyon, vagy bőrszét nem akarom ellőni. De meg ott rohadnám a fajtátokkal együtt. Jó, mondjuk a csont az egyetlen értelmes, amit adnak. De jó, még nem feküdték ki, azért mennyit bírsz te még? De téged elintézek, aztán itt se vagyok. Na jó, most már kell az a bizonyos HP. Maradjál nyugton, te meg, maradjál. Helyedre. Te meg egy helyben ücsörög ki, vagy ütögessé. Add csak ide a csontozatodat, akkor ne add ide. Erre mi van? Hát ez mi az Isten? Bejöttem valami takonyba. Mr. Zarkmad, aha. Kerékezünk. Jaj, nem álltok, az tényleg hasonlít a Bokuszó boxra, hát nem áll. Vagy most ez mi? Na most akkor főként töltenem? Vagy ezzel mit csináljak? Potential of Lumen Stone has not been unlocked. Hogy ide kéne följönnöm? Alulra? Vagy tényleg ezt a taknyot kéne megnéznem? Vagy... Tényleg, gyere már ki. Én itt mit csináljak? Verjem össze ezt, de mit csináljak? Tomorrow's gonna offer a person. Jó, hát csak ez a Lumennel. Összeverném én így is. De baszok egy ilyen pajzsot aztán. Na és most a Lumen Stone-t jöjjek ide, vagy mi? De most megint föl van töltve, állítom. Oda megyek, elszívja, most akkor jól itt ezt kell csinálni, most itt töltögessen fel, és akkor most vigyem oda-vissza mászkáljak. Én most nem értem ez mi. Igen, ezzel most föltöltöttem, eddig értem. Várj, hogyha visszajövök, arra mutat előre. Ide jöjjek ez hátra talán. Remélem, hogy mit csináljak ezzel, úgy őszintén eltévedtem. Akkor most még egyszer föltöltöm, amennyire lehet. Világít ez a fos. De várj, ide jövök a takonyra, egyből elveszi a Lumen Stone-om. Istenem, most akkor most veled mit csináljak? Hogy várja meg inkább a két napot folytassam Ayatót? De amint hozzáérek ez a rohadt takonyhoz, egyből eltűnik. Aj, mit csinálják? Lehet is a horgászat. Ó, kádes, hát itt most nem fogok horgászni, kérlek. Most nincsen pecaking. Na jó, erre küldöm, hogy rájövök később. Várjak 2 napot, akkor ez úgy lesz addig.
A kázumat azt hagyom lógva, helyette kreálok egy darab, most hirtelen akartam mondani kondenzrezint, aztán utána föltöltöm dülükéknek az életerejét. Legközelebb, hogy tök mindegy melyikhez megyek, de általában mindig ide jövök, ami a winery közelébe van. Na, megyek egy dilükös, mindig instát akarok mondani, holott domain, még az eső is elerett. Akkor meglátogatjuk ezt a hidden place-t, viszont mivel nekem valahogy nem nagyon sikerül még a mai napig ez a 90-es verzió, ezért most kiérettek ide némi csapatmunkát. Meccseljünk. Közben itt azon agyalok, hogy Xincsut kéne, vagy Rozit hoznom. Mondjuk Cryóval is le lehet szedni itt a pályrókat, de hogyha jön a Pyro, a Bismage, akkor az ellen jó, a Cryo hat valamit, de nem annyira, mint a Hidróval. Hello! Micsoda legendary karik vannak itt? A fiúk, lány. Tényleg meg Raiden Shotgun a neve. Ott a Wolf Gravestone, ott csak ide nékem. Az a Gravestone, de kéne. Na akkor... mondom, akkor én úgy csinálom, hogy lett a Rozit. Van Xincsunk, nagyon jó, akkor nem nekem kell hozni. A fiúk, lány. Tényleg meg Raiden Shotgun a neve. Most Raiden Shotgun. Ránézek, hogy az OB-sre van-e valami... Nincsen, minden megy perfektül, várjatok már meg. Röviden van 2 Cryónk, egy Hydro, meg egy Zsonglingeóval. Na, Rex Lapi szint. Ja, várj, itt is még a 3., vagy a 4. Gyerünk, Eula, te vagy itt a nagy nyomjad. Akkor szokásos a taktika, egy takonynak neki, és vagy mindannyian van, vagy 2 ember, egy taknyot. Az mekkorát rácsapott már? Mert az én zsonglém az ilyenem még nincsen. Mondjuk egy Genshin ismerősöm mondta, hogy rakassak ez egy zsonglíra igen, az a Milelit build. Mert ugye az a rohadt oszlop, amin én mindig üvöltöm, hogy Summon the Pipe, annak a pajzs ereje a zsongli maximális HP-jától függ. Ja, igen, a Lumen nem bírom használni. Gyerünk, srácok, lányok, üssétek, a Raiden Shotgun főleg. Az jól látszom, milyen majd 60 000-es kritet rávág. És kimört neki. Itt most fagyasztani kell orba szájba ezeket. Ennek a zsonglinak mekkora energy recharge-a van? Én egy kicsit arrébb állok, ugye meghalok, hol a kaja? Nem, hol a kaja? Azért visszarakom a magost. Hol vannak ezek a tetvek? Vagy létszett, mindjárt megölik az egyiket, na jó. The punishment. Akkor kérjük ide a Xincsut, hogy verje le ennek a szarnak a pajzs. Várj, másik meg se halt még, ez az marha nagy. Na most már igen. Jó, hogy a Xinchunkról ennyit. Még próbálom, hol az Eula jöjjön már ide. A Cryóval is le lehet baszni a pajzsot róla. Ők ebből ki kéne állnatok, srácok, lányok. Na hát innentől már simán széjjel verjük, vagy nem? De mert I will have, vagy we will have orders. Ez jó a cső. Yeah. És most pedig megnézek, mit nyertem a lottón. Hogy már valami crit rate per crit damage-es itemet a dülükre. Na lássuk. Lássuk azt a bizonyos díjamat, hogy mit nyertem. De mert I will have, vagy we will have orders. Láva, worker, láva, worker, láva.
Ez egy szar. Ez is szar. Még egy kört mehetünk, mert hát mondjuk egy 20-asra még van. Még egyet megyek, aztán letáttekerem az időt, hogy folytassuk Ayatónak a dolgát. Mert most nézem, mindjárt egy 11 döglök HP-ag. Mondjuk ide nem ártana némi healert is hozni. Ó, ott az a jóféle kard. Akkor most nem, most 3-1 a felállás, nem úgy, mint többi 2-2. Gyere ide hozzám, te taknyos. Te takony. Már inkább ide megyek én is. Az a zsongli mit nem üt? Hát lehet néznem kéne szettet, vagy lehet inkább maradnom kéne a Milelitnél a pajzs miatt. Gyerünk srácok, lányok, fiúk, lányok, kutyák, bocskák, ufók, minden idegennek, ütni-verni kell ezeket. Lehet a zsonglinál, hát vagy maradok a Milelitnél, vagy nézek valami másfajta buildet hozzá. Bár a Milelit az ugye a pajzs miatt jó, de mondjuk vannak olyan elvetemültek, akik fizikál damage-re buildelik. De vagy hogyha most jutott erről eszem, vagy hát ha működik a fizikál damage-es csongi is, akkor nekem arra van egy csomó arhaik itemem, amiket a Ningguangra akartam tenni. A HP-m az már megint ögrováson van amúgy. Lehet ki kéne próbálnom a zsonglit. Itt ilyen arhaikkal, úgyhogy ilyen full crit meg minden. Aztán lehet olyanokat sebezne, hogy így pislognék. Már csak ez az egy, már jól van. Tehát, hát nem tudom, hogy game. Van 2 oldal, ahonnan szokásom nézni a buildeket, de nem tudom viszont, hogy melyik oldal az, amelyik biztosan. De mondjuk amelyik oldalra Perpin most gondolok, arról szoktam legtöbbször nézni, mondjuk a legutóbb a Raiden Shogunnak is onnan néztem. Erősen agyalok, hogy megtartsam ezt a mostani nagy HP zsonglit. Ó! Ez is szar. Na jó, vissza singlebe, és akkor így áttekerem az időt egy kicsit. Közfiúk a 2 domaint. Be kéne fejezni már a Mr. Ayatónak, vagy ahogy én hívom, Virgilnek a bizonyos sztori küldét. Ugyanis nem erre akartam menni, hanem erre. Ugyanis meg kéne az eventet csinálni. Szépen áttekerem az időt. Mondjuk áttekerem eddig. Na, mondjuk ennyit se tekertem még a játékba soha, most így kíváncsi leszek. Tekerem, kavarom, tekerem a... Az, ami mondóka jutott most hirtelen eszembe, de a nagy eszemmel elfelejtettem. Az eventet csinálni. A tekerem, tekeri még. Na lássuk. Még mindig kell tekernem, hogy rohadnál meg. Na várja, ha áttekerem a következő napra, akkor már talán meg lesz. Most? Na, back to Inazuma. Egyből rá ide a teleportra. Na tehát, hogyha pofázás jön, én meg se szólalok. Ez mi? Ó, beszéljek itt a ritói emberekkel. Az első kapásból ide föl kell Assassin's Creed-eznem. How much longer does your master plan to hold them off? I have no idea. We're stuck in limbo here. Master's been very on edge these past few days. He gets irate over the smallest things and is suspicious of everything. He's been yelling at me a lot. I understand that he's anxious, but I mean, what can we do? I've told him before, never cross the Yashiro Commissioner. Yeah, good advice. With him, you just know that whatever he's doing, a lot of preparation has gone into it. If Lady Hiragi is really taken away, then what will the Tenryou Commission do? And what will the Yashiro Commission do? Maybe we should tell Master to discuss things with Lady Hiragi.
Na 3/1. De azt írja, hogy beszéljek itt a ritói emberekkel. Nem is beszélj, csak így odaállok, mint valami rossz szatír, vagy kém, vagy nem tudom, azt így kihallgatom őket. Szaszanoj, meg Szuszanótól. Ó, most már ezeket tényleg beszél? Kell, nem? These people from the Tenryou Commission. Ezzel se kell beszélnem. Hát akkor minek vagyok itt? I guess they're here to pick up Lady Hiragi. But why would it be taking so long? I heard that the Kanjo Commission suddenly said they don't want Lady Hiragi to leave. To be honest, I'd be hesitant if I were her. A crowd this size comes to Rito? Who knows what they could be planning? Shh, stay quiet. Someone might hear you. Oh, right. Sorry. How did things get to this point? Igen, kell, mert hát ugye itt állok tőle egy méterre. Íme azt mondja, maradjál csődbe, mert meghallanak, ott vagyok szinte mögötte. Hello, fiúk, mi a pálya, lehet mesélni? Hello? How may I help? Hát, We arrived here 2 days ago to escort Lady Hiragi to Inazuma City. hát akkor csináljátok, én nem szólok. Very strict orders, so we have to obey. But every time we attempt to receive the bride, the Hiragi clan always finds an excuse to delay things. Since we haven't fulfilled our duties yet, we Meghallanak, decided to az stay in Rito until Lady Hiragi is ready to come with us. We apologize. It was not our intention to stay here so long. We promise our presence here will not impact ordinary people's lives. We can only hope that the leaders of the Hiragi clan will start to cooperate soon. If this stalemate continues, who knows? Sir Kujo might give us orders to be less accommodating. És akkor megvan mind a 3. The center of every Ó, de most kell végre beszélni a Csiszhatóval. Na mi az, már itt van a nőjének a házánál. By now, the Kanjo Commission probably. Akkor gyorsan föl Assassin's Creed-ezzünk odáig. What about what she thinks? Várjam, hogy mikor értett ide a Csiszható? Ugye ez pont a szomszédba kéne lennie. És Csiszható van ő? Ja. Keverem a kettőnek a nevét. Oh, Traveler! Hello. I assume you've heard about everything that's been going on out there. What on earth is happening? Don't worry, we can explain everything. So, what happened was. Hát, mire csórónak elmondjuk itt, mi történt. They suddenly became alarmed. They keep having secretive discussions and won't allow me to have any direct contact with the Tenryou Commission. I never would have thought that this was Sir Kamisato's plan. Now it all makes sense. I'm sorry. I haven't. Maybe there's no right or wrong decision. Maybe everything would be easier if I simply didn't have the choice. I used to tell myself things like this to avoid having to think about it. But once I saw the notices appearing out of nowhere on the streets, signaling that the wedding was confirmed, I didn't feel reassured at all. Instead, I felt a great sense of regret. I keep thinking back to what Sir Kamisato said. This is supposed to be my bright and beautiful future. But what if it's not? I can happily accept that if someone was trying to take advantage of my marriage, I should absolutely refuse to go through with it. But that's not the answer I'm looking for. And also, now that things have escalated to this point, it will be tricky to resolve. Ah, Lady Hiragi, here you are. Na megjött a mély hangú. Second, I thought you'd gone missing. You. Wait, you're the ones who were with the Yoshiro Commissioner that day. Csá neked is. Are you trying to convince Lady Hiragi to leave? Maradjál mondjuk, a hülye gyerek. They're my friends. They're just here to visit me. Friends? Are you sure? Just friends? Lady Hiragi, I told you already, these are exceptional circumstances. You need to be more vigilant in everything you do. You are extremely important to us and to the entire Kanjo Commission. Who's to say they don't have a hidden agenda? If you want to accuse us of trying to abduct her, just come out and say it. Don't be rude. You've been very highly strung lately, seeing everything as a threat. Listen to me. I know all the ins and outs of everything that's happened so far. His arrival might well be your very last chance to fix this.
The present state of affairs in Rito shows me that the situation has escalated well past the point where you could hope to control it. If this deadlock continues any longer, we will have nothing to gain and much to lose. This is not an order. All I need you to do is give me an explanation and take responsibility for the situation. Understood, my lady. I shall discuss with the others right away. Na mi van, csak nem helyre tette az asszony. Good job, Chisato. You handled that well. I was so nervous. But I thought things are now so critical that I should at least give it a try. And it worked remarkably well. Yes, well, let's wait and see what happens. I hope they provide a satisfactory response. What's some We had a serious Oh, nem a... and reflected on our mistakes. In all honesty, no one can handle the weight of the situation here. Everyone is besides themselves with worry. It'll drive us mad if it continues any longer. I'm so sorry. My actions were radical and duplicitous. I was selfish and ignored the greater good. And then I left the situation to fester. Would you please give us a second chance? For my lady's sake, please give the Conjo Commission another chance. Holott inkább beszéltek az Ayatóval, ne velem. I suppose you're right. The only person who can change the Tenryo Commission's mind will be the Yashiro Commissioner. We'll head off to the Kamisato estate shortly and beseech him to help us with the utmost sincerity. Lady Hiragi, might I ask you to join us? You are the most important person. Without you, we have no other way. De ezt, hogy másnak a házasságából akarnak ők hasznot húzni, ez valami undorító dolog. By the way, aren't you a good friend of the Yashiro Commissioner? Please put Hát Ayatóékkal. Na lássuk, hogy végződik, vagy folytatódik. Nem tudom, mondjuk már lassan vége lehetne. Mondjuk néztem máshol videókat, hogy ilyen 1 óra 40 perc az egész, gondolom átugrás nélkül. Még múltkor valami másfél órát, vagy lehet még hosszabb, mert itt elszórakozom az időt. Ayato, merre vagy? Hello? Yashiro Commissioner, I'm sure you've heard the news. The Tenryo Commission has now occupied Rito, refusing to leave until we hand Lady Hiragi over to them. I realize I have greatly offended you with my atrocious actions, and I realize also that this must sound like the very height of absurdity. But please, have mercy, good sir. Legyen irgalmas, Sorry, Mr. Istenem. Matsuo. I'm exceptionally busy and have but a moment to spare before my next engagement. I fear this leaves no time for small talk. So, please, if you would be so kind, get straight to the point. Oj, csak nem bepipult Ayato. Our apology means nothing to you, but we really have Ott volt valami nagyon világít a sarokba. I'm terribly sorry. Everyone in the entire Conjo Commission now realizes the gravity of this situation. Lady Hiragi is indispensable to us. We promise to always support her. So, would it be at all possible for you to talk to Sir Kujo once more, on our behalf? You make it sound so easy. The Tri-Commission will be ridiculed by the public if we choose to withdraw the notices now and eat our words. What do you plan to do about this? To lose face for the Tri-Commission is to bring shame to Her Excellency. Are you and your associates ready to face the thunderous wrath of the almighty Shogun? Azaz hozd ide a Raident is. We'll take full responsibility. We'll publish a new notice and hold a conference to explain the situation. We will make sure that the public knows this was all a huge misunderstanding. We'll do everything we can to minimize the impact. Everything we can. Master Matsura, you should have known it would come to this. Whatever were you thinking? But the Tri-Commission must always put the interests of Inazuma first, regardless of what Sir Kujo and I may feel at this present moment.
If the situation in Rito is left to fester any further, things may get out of control. But Lady Hiragi and the inhabitants of Rito are innocent. If we fail to contain the situation promptly, the rumor mill will wreak havoc on the Tri-Commission's reputation. Try keeping a pet bird. You'll see what I mean. Songbirds who know how to hold a tune can be very pleasant to listen to, but they can also become irritating if they don't know when to stop. And as for the ones with excessively long tongues, well, they're so insufferable that they can't be kept as pets at all. But it doesn't take a moment to cut out their tongues and silence them for good. Yes, I understand. Úgy tűnik, rezeg a hülye gyerek alatt a léc. Kujo for you, but I can't guarantee that he will change his mind. I understand. Thank you for your help, Yashiro Commissioner. All right, you ought to return now. I'm sure you have a sizable mess to deal with back in the Kanjo Commission. Okay, then please excuse me. Thank you once again, Commissioner. Hát, hogyha most beszélni kell az öreggel megint, akkor irány a Tensukaku szomszédsága. Yes, Lady Hiragi. Ja, akkor még nem. I have something to tell you. Would you mind? Oh? Why, of course. Sir Kamisato, you became a completely different person just now. It felt so intense. Unruly servants like him need to be severely reprimanded. As a commissioner, the almighty shogun trusts me to do her will. I did as I should. But now, I'd like to take off my commissioner hat and share a personal story with you. Hogy kezdődik a story time. Please, I'd love to hear it. You must have heard that the Kamisato clan once went through an extremely difficult period. My father worked incredibly hard to compensate for the grave errors made by the Kamisato clan long ago and restore our reputation. The work took a toll on his health and ultimately led to his untimely demise. My mother loved him dearly. She passed soon after. This sudden turn of events dealt a heavy blow to the Ashiro Commission. Behind the scenes, things became very unstable. Everyone thought that the Kamisato clan had lost power. That made my sister and me nothing but burdens hindering the ambitions of others. It may sound preposterous now, but I assure you that is the truth of what the Ashiro Commission has been through. Huh. Pretty similar to how the Kanjo Commission is now. Back then, I had no choice but to accept the position I was in. While I desperately looked around for powerful supporters, I endured smear campaigns and attempts to exploit me. I had no other choice. I had to honor my parents' dying wishes, and I also had a young sister to take care of. I didn't mind what became of me, but my family. No one can ever be allowed to trample over my precious family. Fortunately, I persisted, and the Kamisato clan was able to survive this storm. I think I now know where my sense of loss and confusion was coming from. Shinojo once told me that he saw what was in me in a way that no one else did. That's why he couldn't bear to see me live the rest of my life depending on someone else. I thought the reason I felt unsettled was because of uncertainty over getting married. But the fact is, it's because I felt too young and inexperienced to handle the situation facing me. The reason why Sir Kujo was able to face the prospect of marriage so confidently is because he's prepared for anything. That's it. The situation I'm facing now is the same one he faced back then. When his clan was in crisis, he bravely drew his blade and challenged the almighty shogun. Hát igen, korábban volt egy küldi, azt hiszem a Raiden Shogun 1, aminek a végén a cutscene-ből összecsapott a Shogun meg az a faszi. I'm sure once you have grown and gained confidence, your father will be able to let go and allow you to decide how you want to live the rest of your life. It might not sound exciting, but this kind of personal growth is a necessary step in the pursuit of true happiness. And I'm sure I can get there. I will use this as an opportunity to take over the responsibilities of the Hiragi clan. I'll think about marriage again after everything is more settled. This puts less pressure on Kamaji,
and means I can support and protect myself without having to worry about becoming a burden or dependent on someone else. My best wishes to both of you were and remain heartfelt. When the time comes for the wedding to go ahead, I will come to congratulate you once more. Thank you, Sir Kamisato. I am grateful for everything you have shared with me. Now, if you'll excuse me, I have a lot to deal with back home. Take care, Lady Hiragi. I'm confident that on your return, you will find your Kanjo Commission associates most receptive to your instruction. Yes, in fact, my recent experience suggests the same. Thank you once again. Pofázni, hogy bírtok, Istenem. She really has the air of a leader now. Hats off to you too, sir. Everyone thought there was no way out until you pulled that super smart strategy out of nowhere. In fact, counter-checking is a perfectly common maneuver in the game of chess. Our rival this time was easy to deal with. He was smart, but short-sighted, and sloppy in his execution. This outcome is entirely within my expectation. Even so, Paimon could never come up with a plan that cunning in a whole lifetime. Anyway, it's kind of a relief to see that Chisato has decided to set the Hiragi clan straight. I agree. Stability in Inazuma benefits me as well. I wasn't about to pass up an opportunity to make less trouble for myself. Well, the fact is that I am first and foremost the Yashiro Commissioner. Perhaps for Master Matsura, power is his life's pursuit. But for me, nothing matters more than the stability of Inazuma. A stable nation is the prerequisite for a stable Yashiro Commission. Only then can the Kamisato clan and the other Yashiro Commission clans have a peaceful existence. But human desire will always be a factor in the equation. This is not the first situation of its kind, nor will it be the last. All I have tried to do is make sure the three parties to the Tri-Commission serve to restrain each other. Stasis is not the only form of stability. A balance of power leaving no room for maneuver achieves the same end. Another positive outcome is that everyone recognizes how important Lady Hiragi is now. I think I did her a sizable favor in that regard. Dealing with the Hiragi clan will be much easier for her than navigating a new and unfamiliar one. There were so many things at play over this one wedding. Wait a second. You weren't trying to stop the wedding from the very beginning, were you? I thought straight away it was bad timing. Nevertheless, everything I said to Hiragi Chisato was entirely sincere. If you choose to give up your stance on something once, you'll be having to compromise for the rest of your life. I didn't want to see her suffer because she didn't realize what she was getting into. Now, she has the chance to become her own person. Let's see who she becomes. Okay then, guess we'll have to wait and see. All right. Farewell, and profuse thanks to you both. I shall have to host you at the Kamisato estate when my sister is next available. Na, ennyi volt akkor a nagy a story quest. Looks like everything's resolved. Ó, nem. Masterfully done. Everything was perfect. Well, except for one minor detail. I somehow ended up with a glass of very peculiar tasting milk. Didn't you like it? I distinctly remember you saying you are quite partial to exotic flavors. Oh, my lord? The Traveler had one of those as well. I'm sure he's made a great impression on you. The Traveler did indeed play a critical role in this case. I'm sure both families would have been more guarded against me had he and his companion not been present. It wouldn't have been so easy to get to the heart of the matter. There you go again, my lord. Placing the focus on other people while discreetly performing your job to perfection. Naturally. Yes. Now that we're both free, let's finish off that game of chess we started a few days ago. Na, akkor most van vége talán már, így véglegesen. Na, mindjárt kiderül, na erre kíváncsi. Az. De viszont azt bánom, hogy nem volt a végén ilyen hogy elmenni domainba, aztán összeverni mindent. Na.
Lássuk ezt az eventet, ezt még el se kezdtem. Ó, mennyi itemet lehet szerezni, azt a bocskos. Ezek micsoda anekdóta, hogy verset kell írni, vagy mi? Ez mi? Ilyen, ki az a karakter, ez melyik? Ez Urbán, jaj, nem még a Mikóhoz is menjek. Na jó, akkor elmegyünk még a Mikóhoz is, Istenem. Annyira utálom, amikor mennék tovább a küldivel, de nem tudok, mert épp egy másik küldibe van a hülye gyerek, vagy épp a helyszín. Ja, most akkor még a Mikóval is kell haladnom, az kurva, hogy egyik-másik kötődik a többiekhez. Grasp the thought in mind, clear like the light of the moon, as close as kin with you. No, thou. Wait, thee? Hear my summons, right? No, it's not hear my summons, it's heed my summons. Heed! You're never going to get it down at this rate. Hey, what are you guys up to? Whoa! Sheesh, you scared me. Okay. Okay. Where did I leave off with the incantation again? Incantation? Are you guys trying out this new wishing ritual stuff too? Junkichi is trying it out, to be specific. He's hit a bit of a creativity block recently, so I'm helping him make a wish so that he can move past it. I mean, I obviously don't, but Junkichi never listens to an outside opinion, so all I can do is go along with it. Mr. Shigeru, can you please be a little more accommodating? This is extremely important to me. People have had all kinds of wishes come true. Become more attractive, get rich quick, ace their studies. I'm just a poor, struggling writer looking to get over a creative hurdle. Is that so much to ask? Anyway, I just know this is going to work. I have a gut feeling about it. Didn't you say the same thing when you went to make your wish at the Grand Narukami Shrine? Oh, I just know this is gonna work. Na jó van, inkább végignyom, hát Istenem már. Ott eventet akarom csinálni, de nem tudom, mert hát a helyszín, vagy a karakter, vagy nem tudom, valaki vagy valami már megint itt másikban van benne. Még mindig nincs, hát nem igaz. Shigeru, valami Shigeru nevűt kell keresnem. Jaj, Istenem. Egy ilyen hülye nevűt meg kéne valahogy keresnem. Múltkor az marha könnyű, vagy csak oda kellett mennem beszélni velük, azt már ennyi már föl is oldódott a kövi küldihez, de nem, most ide kell jönnöm ő nagyságához. Itt van mindenki kedvenc Banner karaktere. Ezeket most végig nyomkodom a rákba, mert én az eventre vagyok kíváncsi, nem erre a fő rízére. Nyomjátok. Ne pofázzatok már, hadd menjek már arra a kurva eventre, hát nem igaz. Jaj. Hadd menjek már. Engedj utamra, hadd megyek be a kurva küldire, ez nem igaz. Mondtam már, hogy nem nagyon szeretem az ilyen RPG féleségeket, amikor ennyit pofáznak, hogy ma nap is nem megy. Jaj, most még utánod is menjünk. Jaj, nem igaz, hagyjatok már abba, hát akarok már menni. Utálom, most még menjünk ide a falu mellé, és itt is vagy itt szoptad, mikor ide kerültem, mint a zumár, azt a mocskos. Ott vannak, ha jól láttam, a treasure-ök.
Ki meditál, vagy mi? It's not important. This does pose a bit of a problem. Kato, Jó van, Mikó, nem érdekel a baromságotok, hadd oldjam már ezt a rohadt embert a küldetésemhez. Mi a szar az eventhez? Miko, what about us? Azért jó, hogy ott áll egy ilyen elektroködbe. Napot kívánok, most körbe kell kérdezni, jó, halat azért elviszem. Tehát most körbe kell kérdeznünk az embereket. A szokás, hogy végignyomod gyorsan az egészet. Meg olvasni akarok a Genshinnek a sztoriairól, akkor csak fölcsapok valami wikit, vagy nem tudom aztán. Well, yes. That's true. In the end, don't. Wait, what? oh, Az. how interesting. Yohei did Ennyit pofázni, csoda, hogy a szájuk nem pálik ki. Rejtés, városi legenda, most az Urbánról hirtelen az eredésedéről az Urbán Range jutott eszembe. Na te ki vagy itt hátul? Kenji, Konjo, rákegyek ki. We've come to ask you about the cat. Oh. Yeah, we're not here. Oh, you've come to the right Azért már el is felejtettem azt a nevet, hogy ki kell. challenge a disciple of the Meikyo Persze a két szamuráj ott van itt hátul. handled his blade. It was like flowing water, mesmerizing to watch. Shingo? Nem igaz, ne pofázzatok már ennyit, tehát rendezzétek a pár mondatot, az hadd engedjétek magutamra. Things to share. We've heard that But just yesterday, for example, Jaj. cutting down trees for the Jó, engedj. things got weird after that though. The village head Két szamuráj jackot el van a háttérbe. I found my brother. He's at Oh, as much as Ha megvan az ember, na akkor menjünk már érte, nem igaz? Csórónak mi is a neve? Végre már mehetek. De hogyha az embert kellett föloldanom, akkor miért a Catherinehez küld ez a szar? Mindegy, lényeg, hogy elkezdjük azt a rohadt eventet. Hello, Catherine, adjál nekem valami újat. Hi, Catherine. We heard that you have a new commission for us. That's correct. There's a requester who has submitted a designated commission for the two of you. A designated commission? Sounds like it must be pretty important. What kind of task is it exactly? There's no need to worry. This commission is not dangerous by any means. Perhaps you have heard that Inazuma will soon be holding a major festival, the magnificent Irodori Festival. Ezt a nevet, Irodori Fesztivál, nem Chidori ennyire. Think of it, we haven't attended a festival in Inazuma for a while. Jössz, hogy nem voltunk fesztiválon, akkor az a tűzijáték mi a rák For volt? all the festival preparations. The one who has requested your help is none other than Lady Yai herself. You know Miko. She always has some unusual ideas in her head. You can bet a festival planned by her is gonna be one to remember. We better go to Grand Narukami Shrine and see what she needs us to do. Isten, most szabadultam meg tőle, mert megint oda kell mennem. Yai is currently at Yai Publishing House in Hanamizaka, so there is no need to go all the way to the shrine. In fact, she has instructed me to have you directly meet with her there. Ja, akkor nem kell oda mennem, na azért. Convenient enough. Let's go then. És akkor mégis oda megyünk? Jaj. Range Tale of Sui Kuisti. Mit tudom, hogy kell mondani. Ez a Yale Publishing, ez itt van, jó, az itt van alattunk. Szóval most még egyszer, várj, az volt az a két gyökér itt már megint, nem? Ja nem, itt a Mikó megint, jaj, de imád. Jó napot kívánok, mi van itt, mi az a gyülekezet? Kuroda. How are things coming along? All the books and commission prints for Yai Publishing House were bound and sent out yesterday afternoon, Lady Yai. Very good. And Murata? We have already received word from Apekusu and Sailing Breeze that the materials are all in place for Shogun Almighty reborn as Raiden with unlimited power and Pretty Please Kitsune Guji. Most a könyvcím. And what about you, Onodera? Mi van, dagadék? Ahem. Mű, ide teleportált. Yes, Lady Yai. Everything is ready for the new issue release party. You are the one who organized the plans for this release party. De komoly, itt valaki You vincs. are the team's fearless leader now. So please, show some confidence. Besides, there's no need to be nervous.
This project is destined for success. I feel quite optimistic about it. I shall specially grant you leave for the next couple of days, Onodera. Please take the opportunity to have a good rest. After all, you will be very busy on the day of the release party. Yes, Lady Ai. Thank you very much. Mikor becsicskítja fél Inazumát, vagy akár az egészet is. Clear about their assignments? Good. We are running out of time, so let's get moving. Chop chop. Chopper. Mi van, bajusz? Hello, little ones. I take it you have received my commission, Some organizer you are! It's nearly time for the festival and you're still over here ramping things up for your light novel business! Shouldn't you be getting back to the Grand Narukami Shrine? You weren't thinking of dumping all the festival preparations on us, were you? If so, then you can forget it! Paimon won't accept such a commission! Fogd már be a pofádat, hülye gyerek. Such harsh words. It hurts to hear that kind of talk from you two. But as you can clearly see, I'm here working like a dog for the festival. Yet you say I'm not doing my job. Let me ask you, little ones. Whoever said that the festival must involve the Grand Narukami Shrine? Huh? But isn't that a given? This is Inazuma after all. Yes, that is true. But now that the Sokoku decree has been lifted, Inazuma is no longer the same nation that once resisted change tooth and nail. Therefore, rather than sticking to the same old traditional festival, the Yashiro Commission and I have decided to shake things up a little. This time we'll be holding an international cultural festival, distinctly Inazuman, but with a unique twist. Hoppa. Legend has it that there were 5 poets in ancient Inazuma who were supremely gifted in singing and writing poetry. Bennem most tényleg verset kell írni, Istenem. Every year, one of the thanks to Na jó, ezeket átnyomom, hát... people began creating various tales based on the 5. Nem, végül mi elnyomni sem bírom már. Indeed, which is precisely why I've Édes Istenem, ennyit pofázni már. Hadd fogadja már a Monster díjakat. Működj már, rohadt izé, nem igaz. Speaking of which, don't you think that the concept of... And besides, it's a great opportunity to reintroduce Inazuma to all to... Whoa, that was close! Gyerünk már, engedjük már ide izét a kliéket, aztán hadd robbantsuk fel Inazumát. Well... Come, there we'll meet a special... Vír, nem igaz. Ha elmenjünk Ritóba, az már a kikötő. Én már remélem mondom, másik egy lépés lesz az a bizonyos színól megjönnek a többiek. Ha meg nem, akkor elbasztam. Erre. Na mi van te kém? Jégor. Jégóriás. Jaj, hagyjatok már. Na, itt van minden lány kedvenc Ayatója is. Hát igen, ott eltelt pár perc azóta. Na, én magát az eventet akarom, mert úgy csinál, evennek a dolgait akarom teljesíteni, nem szétpofázni az agyam. Most nézem ott hátul, micsoda Raiden Shogunos kép van. Ó. 2 nappal a fesztivál előtt, vendégrács, köszönjük. Wars from Mondstadt. Aha, jönnek a többiek. Második napon Liuéból jönnek. Harmadik napon egy ember jön. Tehát először jönnek Liék fölrobbantani Inazumát, utána jönnek Zsangliék, nem tudom ki jön. Én már látni akarom, hogy a Liujak meg a Mondstadtiak jönnek. Látni akarom azt a cutscene-t.
Na itt most mi van? Ja, most következő nap reggel 6-ig. Azt mondja, akkor time, letekerjük reggel. Hát mondjuk 6 óra 8-ig, aztán mindjárt meglátjuk, mi lesz itt a vége. Amit már pillantok, itt jó a hang. Látni akar erre a fő rízére. Jó, tiszta, jó. Na lássuk itt a végeredményt. To the arrival schedule, there will be a ship arriving from Mondstadt today. Let's take a closer Veleszem jön a Gina, Klee, according to the times written on akkor jön még a Venti is, ki jön még, azt már nem tudom. on board. De imádom, amikor ilyen All-Star gála van. Ó, és jött a kis Rider Shogunos zászló. Lássuk azt a cutscene-t, amire várok. Ja, hát az akkor még nem az úgy. Vagy de? Hello, you must be here to take Kik part in the vagytok? Yuri Festival. We're the festival guides, and we'll show you around. That's right. Word has it Én azt hittem, a vantiék jönnek. changes of late. Hát Istenem. They're all bards, aren't they? Na, még ez is megemlíti, hogy a Why's that? Oh, Venti az kiszopál mindent, ami bor. Inazuma at the first mention of a festival. De ezek itt vannak. Seem a little jealous. It would also Mr. Honorary Knight, Paimon! Na végre itt vannak a régi old school emberek. Were you also invited to the Iridori Festival? Nem, csak felszökött a hajóra. No, Albedo's the one Albedo. the invitation. But because everyone in the Knights of Favonius has been really busy these days, Albedo arranged for someone here to issue me a dependent. Albedo, hogy vannak? Várj, a nyakát kéne. Jó, ez az igazi Albedo. After hearing that Inazuma was making preparations for the Irodori festival, I predicted that I might run into you here. Mi van nagy szemű? I knew it! Albedo's the one they've invited to paint the Five Kassen. Igen, Albedo az ultimate festőművész. Just, by the way, Két kilja. great. Let's get going then. De várjunk. Ugye Inazuma az főleg elektro nemzet, és hogyha elektrót kombináljuk a Pyroval, akkor tudjuk, mi lesz. Tehát, hogyha Klee csak így eltol egy minimális bombát, fölrobbantja így. Hova kéne amúgy mennem? Hát oda-vissza a teleportot, inkább sétálunk, jó? International Trade, jaj, most megint el kell menni a bevándorlási hivatalhoz. Ezt mennyire utáltam, amikor eljöttem ide, azt a macskos. Wow, it's so beautiful here! So many things I've never seen. Azért bombát ne dobáljál még, jó? Slow down, Klee. Please be careful not to bump into others. Hát igen, az atomot még ne dobjál le. As a result, she could hardly sleep all the way here. Strange. Well, Mr. Hiroyama was supposed to meet with me. You mean you had no idea what you'd be painting? Mit csináltad hátul? Inazuma? Ejjjjjj! I only know of the five Kassen. Csóri nézi, hova lehet atomot dobni. Painter who can complete a painting quickly. Bebassza így a bőrcét valahova, azt ennyi volt a félszigetnek. According to the The day after Jó van, hát csinálja már a challenge-eket hozzá. when I was working on visual illustrations, Hogy sétálgatott. transfer a ship by boat just last month to ensure the latest book of A Legend of Sword would be Legend of Sword, Xinchu. I heard that my Még lemerem fogadni, hogy ő lesz az egyik, amelyik majd jön Liu-éból. Of course, I would still prefer. Oh, right. Who knows? Maybe Miss. All right, it's worth a try. Ajaj. Még bombát ne dobjál, jó? You haven't slept for a while now. Okie dokie. Don't worry, Albedo. I'll be on my best behavior. Megtiltom neked, hogy robbangassál. Akkor most kell menni a kibaszott izéhez. Jó napot kívánok, itt mi van? This can't be happening. The moment we need to Kuroda and I will go back. Despite everything. Micsoda jelmikós az ott hátul. Well, the Sorry to interrupt.
Meghoztuk Albedót, ő a nagy festő ember. For the editorial director, Mr. Oh, hold on. Excuse me. Yeah. My name is. I do. Igen, ő a híres Albedó, már nem a Bentonból az Albedó. Excuse me, but Huh? since you were all to add to that, after considering Well, earlier today, the Tenryou Commission. Nem végigazom. Shh. Not only is this. Üvöltözzé, mert tűntek a könnyek, ingyen gyorsan vissza kell szerezni őket, úgyhogy gondolom szétverjük a népet simán. Oh, do you know him? Mondjuk Szincsú, ja? Ja, igen. Mondjuk a raktárat, mondjuk a Szincsú, úgy tudna már Albedóval megoldanák itt a helyzetet. Van, nehogy már itt kimenjek oldalt, nem. Most akkor el kell mennem. Ó, megjött Vent, és Szará is ott van, mi a Na, ezt megnézem. Mit csinálnak? Jön csukos szemben néznek farkas szemet. I'm here on behalf of the Tenryou Commission, of course. Is that surprising? No, Sarah, Paimon wasn't talking about you. So, tone-deaf bard. The suspicious outlander in the warehouse wouldn't happen to be you, would it? Considering the evidence, it appears that the suspicious outlander is indeed me. As I have told you, you are a suspect. Before your allegations of theft and illegal entry as a stowaway are cleared, you are to remain silent. Don't make me say it again. Traveler, Paimon, do you know this self-proclaimed bard from Mondstadt? Listen, Sarah. Knowing him, it's safe to say that he wasn't behind the theft. But what's this about being a stowaway? Although he claims to be a special guest for the Iridori Festival, he's failed to present his invitation letter. Therefore, we Mondjuk Ventinek könnyű, mert szó szerint a Szelex hárgyán eljön bárhova. Just a moment ago, we caught him in a dandelion wine crate near the Sailing Breeze. Ki hitte volna, hogy a bor lesz az első, amit megnéz. Help shed any light on the situation, then please, be my guest. Oh, Fenty! You didn't really come here illegally. Nem csak a Szelex szárnyán. Words wound me. We've been apart for so long, and the moment we meet again, all I'm greeted with is grilling questions and suspicious glares. You arrived in Inazuma via similar means, or so I heard. You of all people should be more understanding, don't you think? Similar means? I merely jest. Fear not, for the person who sent me the invitation is none other than Kamisato Ayato of Yashiro Commission. It's unlikely that someone acquainted with the likes of him would ever be here illegally, right? But why weren't you on the same ship as the other bards? Tényleg, még nem azon volt. Well, once I received the invitation letter, Ja, szólt Storm Terrornak, hogy röptesse már el ide, vagy mi? happened upon a cargo ship bound for Inazuma transporting dandelion wine. So, naturally, I decided to set sail with them. Ja, hogy ez a nagy eszű inkább a borszállító hajóval jött. And I was treated to an abundance of fine liquor along the way. I must have fallen asleep in the cargo. Jó, van, te hűzze aludni inkább. I found myself. Coming from Venti? Excuse me, I'm the owner of the stolen goods from the IA publishing house. Based on what you just said. Actually, Hát jó van, menjetek inkább vedelni, aztán hadd küldizzek már. When it comes to burglars, they ask for the sound of. I see. Albedó, ne kezd már te is. Gyorsan zárjátok rövidre, aztán mutassak már meg a challenge-eket. Whoever took. I knew you'd catch on, traveler. It goes without saying. Yes. Édes Istenem. Mr. Hirayama. Yes, understood. I suppose I'm free as a bird. Jó, csel, menjé. Not so fast. Even Hoppa. though we've cleared the theft allegations, we still haven't ascertained whether your arrival in Aw, 'tis a shame. I thought surely after my honest account you might let me off the hook. Sarah's quite the Yes, the invitation letter. Jaj, édes Istenem. Don't be mistaken. Strange. Though I had a little too much to drink, I know that Hát igen, te meg az ivászat, bár beítasz. whole time. Then why did you put it down? well, I couldn't Hadd menjek ma azután, édes Isten, ennyit beszélni.
Jó, képhet. Kalap. Istenem, ott van a kalapjába. Benti baszott, te se vagy százas. Na, engedjetek már el minket. Látni akarom a liújakat is. Mr. Hiroyama, I'm Calx. Calx. Originally arranged to meet today. Na most akkor mi lesz? I'm very sorry that you've arrived in Inazuma only to find such a mess. These are the materials regarding the 5 Kassen. All the information that we could find is compiled here. Azt a mocskos. Ez már papír. Akkor Albedo itt maradt festeni, vagy mi? Benti az meg ott áll hátul. Jó, értem. Ez meg most azon gondolkodik, hol menjen vedelni? Hát na megkaptuk itt a... Azt nem mondta, hogy itt a bor hátul neki, mert fejreállok itt mindjárt. Na mutasd csak, mi van azon rajta. Ezek a versek, nem? Jaj, Istenem, nem maradnátok már abban, már, hogy mennék már. Istenem, mit kell nyomnom ezt a rohadt B betűt? Nem maradnak nagyon kúsba, ugye? The poet Suiko made his way to Tenshukaku and presented the Kassen's Venti. for the shogun's perusal. But a page from the works of Aoi no Okina had been torn out, and Suiko was questioned regarding the matter. Suiko pleaded guilty. He admitted to drinking at the tavern the night before, and vaguely recalled a mysterious figure approaching while he was intoxicated. Ennyi volt a nagy sztori. Hát jól lefestette a Ventit, hogy éppen részegen ki van dőlve. You know, úgy gondolom, hogy meg kéne találnom a maradékot. Nem engednétek akkor az utamra, hogy megkeressem azt a maradékot, idióták? Na most komplet. Na végre, nézzük. Első kör, Venti már ki van dőlve. Ó, itt... Vagy ezt kell csinálnom? Igen, most jönnek a liújak. Nem csináljuk a part egyet. Taktu Otomo. Akkor már kész így az első, vagy Legend? Igen, kész az első. Legend of Kaizen. Várj, akkor ezeket feste az Albedo. Azok akkor a történetek. Most akkor Klieszki. Az mi volt ott? Special Invitation. Tényleg nincs is. Ringca, ez meg. Akkor elküldjük a... Kritik, mi van? Tempolmat, illetve külön meg... Jaj, nem áll. Meg kell hívnom. Ez mi volt? Hogy ők most a Liui banda jön kövinap, vagy mi ez? Erre menjek, vagy mire menjek? Akkor melyik miért? Ja, most nem tudom melyiket csináljam hirtelen, maradjunk ennél. Hát ez a kis ikon meg mi? The Moon and Stars Inc. A napot kívánok, itt mi van? Na jó, akkor itt se beszéljetek. A titeket így gyorsan átnyomlak a rákba. Ó, várj, itt most nézem itt a Monsteri egyik
Várj, a bordot mindig elfelejtem, hogy mi... Költő talán. Író, nem? Mindig inkább a közmi. Majd elolvasom, hogyha kell. Ó, egyszerűen ott épít. Ó, megint fényképezni kell. Omotó. Regionális különlegessége, írnak a kamerát elő. Lehet így is képet csinálni, hát az gyönyörű. Tehát akkor ilyen különlegességekről kéne képet csinálni. Itt vagyok, de... És akkor mi van? Na mindegy, nos tehát, és akkor ide jövök még egyszer. Indozom a regionális, tehát a kép alapján, ami ott elmegyünk, ide szépen Nazuchi Beachre először. Itt ma izére jövök, hol az a... Ez. Úgy is kell itt take fotó, így. Egy kész. Akkor volt az a igaz. Most hirtelen nem jut eszembe, hogy merre van, de azt hiszem a környéken kéne lennie talán. Ezek itt engem békén, ugye az a ki gomb, vagy mi azt hiszem van is nálam. Melyik az? De sok ilyen nem van. Ez a kék kell nekem. Indozom a Seawater. És kéne erre lennie. Vagy hát már főszedtem, azt azért nincs. 600 millió Samurai Jack az még itt van. Hogy menjek át egy másik szigetre, vagy Tsurumi Islandre menjek? Jó, inkább átmegyek arra. Talán itt az elején van ilyen kék. De most jut eszembe, hogy van, hogyha Nakuvíd is kell. Azt mondja, Inozuma specialitások, hát szellemek is hozzá tartoznak amúgy. Persze, amikor kéne ez a kék szar, akkor nem találok egy darabot se. Még a Seagrass, az is Inozumás. Az bezzeg nem jó neki, hogy rohadnál meg. Ott egy láda lent. Várjunk, akkor mondjuk elmegyünk. Hol menjünk? Amakumo Peak. Yashiori Watatsumi. Tudom, talán mit tudom, ide menjünk. Arra, hogy ők egész nap, majdnem egész nap mászkáltam itt Inozumán, ez tele volt ilyen kék szarra, de most meg egy dekát nem lehet találni. Még volt egy csomót, föl se szedtem, de hát ilyen az én szerencsém. Most a opa az ott egy, az a végre. Itt meg ilyen tetves rendszer van, amire nem jöttem rá. Nem lehet, mert ezek a tetves taknyok már itt vannak. Erre vissza volt, ahol volt merszed ide jönni. Ő hova lett a másik? Durra, ennyi volt. Ja, de olyan még nem. Egyszer, kétszer, háromszor, és hagyjál békén. Ott az akkor ez a második, de akkor mi lehet a harmadik vajon? Valami segítséget nem ad? Vagy várjunk, van az a levél, amit adott. Arra egyet sok szarból megtalálom. Archaik Stone, kulcs, nem. Fájkezen szumarinos, melyiket adta vajon az ember? Ja nem, ez a vent. Ez volt az. Ja nem, ez se az, várjunk. Hát még kettő olyan kell, ami Inozumának az ilyen
Specializálás, 2 gaz meg, vagy mindjárt megnézem a raktárból, mik az inazumások. Nézzük. Gondolom a lavender melon az nem. Unikabutó talán. Olyan mennyire nem van. Tatarasuna. Jön vagy mi van ezzel? Még azt sem tudom, hogy Fairy Island. Az merre van az a bizonyos sziget? Hülye nevetek van, Istenem. Ja, ez az. Merre kéne vajon megcsinálnom? Inazumás különlegességek. Én szerintem a Nakuvid lett az egyik. Mert ha az lenne, akkor örülnék, mert az lenne már a harmadik. Keresünk itt a környéken, mert elméletileg itt a földnéknek az alján kéne lennie. Ha nem az, akkor hát akkor elbasztam. Érde, mi van ezekkel a kristályokkal? Hát ez is inazumás. Várj, rossz irányba jöttem. Itt is van, ez a kristály, mert szájúnak kell. Na nézzük, engeded-e. Jól gondoltam. Akkor már csak egy Nakuvid kéne, vagyis remélem, hogy az. Merre is kéne lenni, az is szép, hogy 2 challenge van így egymástól 5 méterre. Te meg nem éred fel azt a szart itt a végén, hát az marha nagy. Meg ne dögödj úszás közben. Na akkor egy Nakuvidet kéne keresnem. Amit most hirtelen nem nagyon látok. Ez is lehet, hogy itt van, csak... Most mi az anyám vág? Jaj. Nakuvid, merre van? Ez se pedig ide nem is voltam, vissza kellett már, hogy spawnoljon. Persze, de hogyha meg tegyük fel, van itt valamelyre, akkor meg itt van. Na most a fatúj engem hagyjon békén. Ott a 4/4. Irány visszarítóba. Na lássuk, mit kapok ezért a csodás díj, ezért a csodás dolgom. Ó, Albedo. What a coincidence. I was wondering where I might be able to find... Okay, alright. Before bringing Klee here, I told her many stories... Na csak kisgyerek, már megint a akarok bangatni. Very excited to experience. However, Inazuma is... She hasn't complained. Fortunate. Yay, Mr. Honorary Knight's here. Jé, tényleg itt vagyunk, képzeld. What you talking about, Mr. Honorary Knight? Are we gonna go play? Hát, robbangatásra érted akkor? Yeah. But Albedo is really busy. I can't go too far away or he'll be worried about me. Aw, Klee, you're such a thoughtful kid. Paimon's very thoughtful, thank you very much. Paimon always thinks of you whenever she's eating a delicious slime. Anyway, it is pretty cruel not to let Klee go out when she was so excited to come here. Yep. Allow the almighty traveler and dependable Paimon to bring Klee on a tour of Inazuma. Klee? Do you want to go play with Mr. Honorary Knight? As you know, Igazi gyerek ez Klee is még. our Spark Knight. You must keep her safe and sound. By which I mean, try to keep her out of trouble. Hát igen, egyszer eldob egy skillt, ott van vég a helynek. No explosion, nem robbangatunk. És tudom, most a babysitter lett ez a szar. Az, hogy sétálgassak a Klee-vel, de ők hol van. Ó, itt egy dinnye. Ó. Na, itt vannak a képek, köszönöm szépen a... Na most mutatjátok ide nekem a... Ó.
Ez most mi? Jó, most egy verset kell írni? Az elsőt mondanám. Na nézzük, milyen lett a vers. Mondjuk nekem tök mindegy, csak adja ide a primógenemet. Na, akkor egy már kész is. Ja, igen, megint ez a vent is. Lássuk a következőt. Friendship Team Poem. Így verset írni, hát nem igaz. Várja, kövi napig. Anyám. Azt a macskas, mennyi küldém van. Na most, hogy van ez a küldém? Most kövi nap 8 és dél között lesz a következő. Tehát itt meg rohangálják a klível. Hát nem tudom, mit csináljak. Na jó, hát én szerintem inkább zárok valahogy most. Úgy érzem, ez a Genshin live, ez valahogy nem olyan, és nem olyan, amilyennek én akartam volna. Hát, Istenem, hát én valahogy nem erre számítottam, hogy ennyit kell itt pofázni a végén. Meg úgy az egész hogy át kellett nyomnom egy csomó mindent, hogy végighallgatnám, még mindig ott lennék a Mikónál. Azt hiszem kétszer is meg kell gondolnom, hogy Genshinből mit akarok live-olni. Mert hogy ilyen pofázósokat nem nagyon akarok, inkább csak magát az akciót akarom, mert én szóval úgy körülbelül majd, hogy nem minden játéknál átnyomom a színeket, mert én inkább csak így már magát a gameplayt szerettem, ezt a sok történetszálat nem, ha el akarom olvasni, akkor majd fölcsapom a Google-t, hogy valamit, de... Istenem, aztán itt most abba hagyom a dolgot, aztán